testvértelepülésekről érkezett gyerekek műsora következik, méghozzá Sepsikőröspatak Kánokról, illetve Árkosról érkeztek mesével és népdallal. Először is Sepsikőröspatak Kánokról Téglás Szidónia népmesét fog önöknek mondani. A vénasszony meg a halál. Hol volt, hol nem volt. Volt a világon egy igen-igen vénasszony, aki öregebb volt az országútnál, vénem volt az öreg Isten kertészénél. Ez a vénasszony sohasem gondolt arra, még akkor sem, mikor már a Hamut és Mamunak mondta, hogy egyszer még meg is kéne ám halni. Hanem ahelyett úgy dolgozott, úgy lótott futott a gazdagság után, csetlet, botlott, az egész világot el akarta nyelni, pedig nem volt senki sem. De volt is ám az igyekezetének láttatja, mert utóvégre úgy megszedte magát, hogy jobban se kellett. Egyszer azonban az ő nevét is kikrétázta a halál, el is ment hozzá, hogy elviszi magával. A vénasszony sajnálta otthagyni a gazdagságot, kérte hát a halált, könyörgött neki, hogy ne vigye el még egy darabig, engedjen neki, ne többet, csak 10 esztendőt, vagy csak 5-öt, vagy csak 1-et. De a halál nem akart engedni, hanem azt mondta, készülj hamar, ha nem jössz, viszlek. A vénasszony csak kért, csak rimánkodott, hogy engedjen neki valami kis időt, ha nem sokat is. De a halál nem akart engedni. A vénasszony mégis addig rimánkodott, hogy így szólt. Na nem bánom, adok hát 3 órát. Az nagyon kevés, hanem ne vigyél el ma, inkább halaszd holnapra. Nem lehet. No, de mégis nem lehet. Ugyan már? No. Na, ha olyan nagyon akarod, mondja a halál, nem bánom, legyen. Még azt kérném, írd fel az ajtóra, hogy holnapig nem jössz el. Biztosabb leszek, ha ott látom az írást. A halál nem akar több időt tölteni. Nem kötekedett tovább, hanem elővette a zsebéből a krétát, és az ajtó felső részére írta, holnap. Azzal elment a dolgára. Másnap reggel, napfölkelte után, elmegy a halál a vénasszonyhoz, akit még akkor is a dunna alatt talált. Na gyere velem, mondja a halál. Nem addig van az, nézd csak mi van az ajtón. A halál oda néz. Látja az írást, holnap. Na jól van, de eljövök ám holnap. Azzal eloldalgott. Ez így ment egy hétig. Na nem szedsz rá többet, holnap, de jól megértsd, holnap, érted, jövök, s magammal viszlek. A halál elment. A vénasszonynak pedig csak leesett az álla. Már látta, holnap akarja vagy sem, meg kell halni. Félt, reszketett, mint a kocsonya. Találgatta, hogy hova bújjék. Volt a kamrában egy hordó, csorgatott méz, beleült abba. Csak az óra szeme szája látszott ki. De hát, ha itt is rám talál, jobb lesz, ha a dunnába bújok. Kijön hát a mézből, s belebúj a dunnába a toll közé. De ezt sem javasolta magának. Ki akart hát jönni, hogy más, jobb búvóhelyet keres, amint mászott kifelé, éppen akkor toppant be a halál. El nem tudta gondolni, micsoda Isten csodája lehet ez az izé. Úgy megijedt tőle, hogy itt majd kitörte a nyavaja. Jettségében úgy elszaladt, hogy még tám máig sem ment a vénasszony felé.
Köszönjük szépen! Téglás Szidóniát hallhatták. A folytatásban magyar lapádi népdalokkal Árkos testvértelepülésről érkezik Pál Zsófia. Mit mondaná babám, ha elhagynálak? Mit mondaná babám, ha elhagynálak? Azt mondaná, verjen meg a teremtő, azt mondaná, verjen meg a teremtő, mert nem voltál soha igaz szerető, mert nem voltál soha igaz szerető. Édesanyám, ne tiltson a babámtól, édesanyám, ne tiltson a babámtól, ha meg akar menteni a haláltól, ha meg akar menteni a haláltól. Ki kit szeret a valéje világát, ki kit szeret a valéje világát, a valéje a fiatalságát, a valéje a fiatalságát. Kiket sárgát virágzik a temető, kiket sárgát virágzik a temető, jaj, de hamis a mostani szerető, jaj, de hamis a mostani szerető. Engem szeret másnak a cagasztája, engem szeret másnak a cagasztája, jaj, de hamis minden megmozdulása, jaj, de hamis minden megmozdulása. Pál Zsófiát hallották Árkos testvértelepülésről. Szintén innen érkezik egy mesével, Török Tamara, fogadják szeretettel. A székelyasszony és az ördög. Hol volt? Hol nem volt? Volt egyszer a széles nagy világon egy székelyasszony, de az a világon mindent a visszájára cselekedett. Egyszer mondja az ura, hogy hozza ki hamarabb az ebédet a szántóba, de ő azért is legkésőbbre vitte. Másszor mondja, hozzon jobb ételeket, de ő azért is a legrosszabbakot vitte. Egyszer gondol magába az ura, se mondja neki, no, feleség, nehogy te az ételt a markihoz, nehogy töltött lyukocs palacsintát, az melláté, szántóba nem illik. Az asszony csak azért is, hogy leghamarébb kiviszi, mégpedig töltött lyukocs palacsintát. Másnap nekiáll az ura, ás egy még gödröt a szántó föld végébe. Ha egyszer jön a felesége az ebéddel, s leülnek a gödör mellé önni, és azt mondja egyszer az ura, hé, feleség, nehogy közel menj a gödörhöz. Az asszony csak azért is közel ment. Hé, feleség, nehogy beléhass a gödörbe. Az asszony csak azért is beléhesett. Tyú, hé! Az ura vizet hagyta, s elment haza. De nem tud kijönni az asszony. Az kaparászik, a mászik, az onnan bizony nem tud kimászni. Egyszer mormolja magába, hogy bárcsak innen valaki az ördög is kivinne. S mit látsz-e már? Ott terem egy ördög, s azt mondja neki. No, azért jöttem, hogy kivigyelek, ülj fel a hátamra. Az asszonynak nem is kellett több.
felült a hátára, s az ördög kivitte. És azt mondja neki az ördög, na, már szállj le! Én bizony nem! No már meg, majd leszállasz, aztán nyargalni kezdett véle egyik högyről a másikra, míg elfáradt. Na már, szállj le a hátamról! Én bizony nem! Megint nyargal véle az ördög, míg jól elfárad, megint megás, azt mondja, szállj le már a hátamról! Én bizony nem! Megbúsul az ördög, hogy már mit csináljon! Hát egyszer messze-messze jöjj egy katona. Oda kiáltsa neki az ördög. Hé, katona uram, ha kendázt az asszony lehajtsa a hátamról, én kiáld egy királynak teszem. Mi se kellett egyéb a katonának. Leszáll a lováról, kirántja a kardját, s neki megy az asszonynak nagy káronkodva, vagy mindjárt ketté vágja, ha le nem száll. Az asszony csak azért is. Én bizony nem. Szállj le asszony a hátáról, mert elvégzem az életedet. Én bizony nem. Na, nem, ülj ott az ördögbe, én bizony nem ülök. Ahol elszökött, s az ördög úgy elfutott, hogy a lába se érte a földet. Másnap az ördög egy híd alatt várja a katonát, hogy tegye már őt királynak. Hát kikukucskál az ördög a híd alól, s messze-messze lassodja a katona, s odasugja. Hé, katona uram, nem jöjj az asszony! A katona odaszól, ne félj, semmit nem jöjj. Na, odaír a katona a hítos, azt mondja az ördög, na én tégedet királynak teszlek, csak menj el a királyhoz, én addig elfoglalom a lányát. De annak mindent odaígérnek, hogy csak engem onnan ki tudjanak küzni, de te csak ne busulj, és csak mondjad nekem, hogy bújj ki onnan ördög, mert én akarok belébújni. De aztán mondom, én más király leányát foglalom el, de nehogy onnét es kihagyj, ma aztán beléd buvok, örökre benned maradok. No, csak ugye másnap a katona elindul a királyhoz, mindenféle híre van, hogy a király leányát elfoglalta az ördög. Bejelent a katona, hogy ő bizony már ki tudja üszni az ördögöt a leányból. Azt mondja, bújj ki onnan ördög, mert én akarok belébújni. Az ördög bizony egyenesbe kivúgik, és a katonából király lesz. Telik múlik az idő, élnek boldogan, szépen, s mikor jöjj a hír, hogy egy másik királyleány foglal el az ördög. Hiák, oda is a volt katona, állj, de neki nem volt kedve menni. De mégis, hogy sok kincse, drágaságot ígérnek, elmenjen oda is. Oda is azt mondja ott is, bújj ki onnan ördög, mert én akarok belébújni. De ki bubik az ördög, s neki indul, hogy bújjék a volt katonába, de a katona neki toppa, s azt mondja, hallod, ördög, ő az asszony. S avval az ördög úgy elfutott, hogy a lába se érte a földet. Eddig volt, mese volt, tarka kutyám sose volt.